Szerintem jövőre is gyertek el az Upgrade konferenciára, az idei nagyon jó volt, csak ajánlani tudom mindenkinek. Találkozzatok újra a barátokkal, évfolyamtársakkal, nézzetek szét a kiállításon, vegyetek részt az előadásokon, live demókon, és élvezzétek ezt az eseményt. Farkas Péter vagyok, és az idei Upgrade konferencián, az Esztétika és Endo kongresszuson vettem részt, és az előadásomnak a témája a biomimetikus fogászati eljárásoknak a kutatása volt, amit a gépészmérnök kollégáimmal, gépészmérnök barátaimmal vittünk véghez, és betekintést nyújtottunk a fogászati kutatás kulisszái mögé, ami azért érdekes, mert sokan nem tudják, hogy mennyire összetett és mennyire nehéz egy-egy ilyen kutatást véghez vinni, és ezt szerettük volna bemutatni. A lényege igazából az előadásunknak az adhézió volt, ahol bemutattuk, hogy a dentinhez sokkal nagyobb kötőerőt tudunk elérni, hogyha megfelelően alkalmazzuk a technikákat, és bemutattuk azt is, hogy milyen sarkalatos pontjai vannak ennek az eljárásnak. Szerintem nagyon tanulságos előadás volt, és örülök, hogy fiatal előadóként én is részt vettek az Upgrade konferencián, és szerintem ez az egyik nagyon szép kezdeményezése az egész Upgrade konferenciának, hogy a fiataloknak is lehetőséget nyújtanak ahhoz, hogy bemutassák az előadásukat. Tehát a kutatásunk az adhézió erősségét vizsgálta, és az egyik nagyon fontos pont, hogy a köztudatban még mindig az van, hogy az ománchoz tudunk nagyobb kötőerőt elérni, viszont ez egyértelműen megdől, és a dentinhez tudunk sokkal nagyobb kötőerőt elérni, mint az ománchoz, tehát ez az egyik fontos pontja az előadásomnak. A másik, hogy a dentinen, ha egy önsavazó bondrendszert alkalmazunk, nagyon fontos a homokfúvás, úgy akár meg tudjuk duplázni a bonderőt, amit elérhetünk. A harmadik nagyon fontos pont pedig az volt, hogy az IDS még mindig nincs annyira a köztudatban, pedig hogyha a preparálás után, hogy adhezíven kezeljük a fogakat, akkor akár 4-szer erősebb kötőerőt elérhetünk, mint anélkül. Tehát ez a három dolog volt szerintem a legfontosabb az előadásunkban, és mi ezt kutatással be is bizonyítottunk, tehát szakító próbákat végeztünk, és ténylegesen megmértük ezeket ezeket az erőket. Én másodjára vagyok az Upgrade konferencián, tavaly is előadtam, és akkor is nagyon élveztem az egésznek a hangulatát. Szerintem sokkal családiasabb esemény, ahol könnyedén találkozunk a barátokkal, régi évfolyamtársakkal, és ez egy jó alkalom arra, hogy velük újra beszélgessünk, megbeszéljük, hogy kivel mi történt az elmúlt években. Tehát a többi előadáson is részt vettem, és nagyon színvonalasak voltak az előadások, úgyhogy nagyon sokat lehet szerintem tanulni, mindenféleképpen érdemes eljönni. Hát úgy gondolom, hogy aki szeretné szinten tartani a tudását, itt mindig up-to-date, mindig nagyon friss tudásra tehet szert, mindig az éppen aktuális témákat dolgozza fel szerintem ez az esemény, és ugye a kiállításon is nagyon sok új eszközt lehet találni, tehát nagyon, nagyon sok érdekességgel lehet találkozni. Szerintem jövőre is gyertek el az Upgrade konferenciára, az idei nagyon jó volt, csak ajánlani tudom mindenkinek. Találkozzatok újra a barátokkal, évfolyamtársakkal, nézzetek szét a kiállításon, vegyetek részt az előadásokon, live demókon, és élvezzétek ezt az eseményt.